Radnóti Miklós, nem tudhatom. Nem tudhatom, hogy e tájék másnak mit jelent. Nekem szülőhazám, itt elángoktól ölelt kis ország, messzeringó gyerekkorom világa. Belőle nőttem én, mint fatösből gyöngy ága. S remélem testem is e földbe süpped el. Itthon vagyok, s a néha lábamhoz szérdepel egy bokor nevét is, virágát is tudom. Tudom, hogy merre mennek, kik mennek az úton, s tudom, hogy mit jelenthet egy nyári alkonyon a házfaláról csorgó vöröső fájdalom. Ki géppel száll fölébe annak, térképet állj, s nem tudja, hol lakott itt Vörös Marti Mihály. Annak mit rejt a térkép? Gyárat? S vadlak tanyát? De nekem szöcskét, ökröt, tornyot, szelit tanyát. Az gyárat lát a látcsőn, én szántóföldeket, míg én a dolgozót is, ki dolgáért remeg. Erdőt, füccsös gyümölcsöst, szöllőt és sírokat. A sírok közt anyukát, ki halkan sírogat. S mi föntről pusztítandó vasút, vagy gyárüzem, az bakterház. S a bakter előtte áll, s üzen, piros zászló kezében, körülötte sok gyerek, s a gyárok udvarában kómondor hempereg. S ott a park, a régi szerelmek lábnyoma, csókok íze számban, hol néz, hol áfonya. S az iskola mentén, a járda peremén, hogy ne feleljek aznap, egy kőre léptem én. Íme, itt ekő, de föntről ekő se látható. Nincs műszer, melyel mindez jól megmutatható. Hisz bűnösök vagyunk mi, akár a többi nép. S tudjuk, miben vétkeztünk, mikor, hol és miként. De élnek itt dolgozók is, költők is büntelen. S csecsopok, kikben megnő az értelem, világít bennük, őrzik sötét pincékbe bújva, míg jelt nem ír hazánkra újból a béke ujja, s folytunk szavunkra, majdan friss szóval ők felelnek. Nagy szárnyadat boríts ránk, vírasztó éjfelnek.